Kell víz! Tej! Kölke! Sziasztok srácok, lányok, Szlatyóval Nék, ez pedig itt egy lassan sorozattá vált videó, még pedig megint kaptam egy csomag chili szószt, illetve egy chilis tökmagot, ami előleg valami nagyon speciális és erős cucc. Ezt a csomagot pedig nagyon szépen köszönöm a Sáréci Chili Farmnak ismételten, és egészen pontosan Bogár Márknak. Instagramon megtaláltok a srácot, nagyon jó írásai vannak, és a képei is, amiket feltesz, azok faszák. Én, mint laikus, szóval én nem szeretem a chilit annyira, hogy rajta éljek. Nem vagyok szakértője, ezért most meglátjuk, hogy fájni fog, nem fog fájni, vagy pedig mi lesz. Nyilván nem fogom túlreagálni ezt az egészet, szóval nem szeretnék ilyen elcsépelt reakcióvideós lenni, vagy mit tudom én, hogy belenyalok és akkor itt meghalok a kamera alatt, mint ahogy ugye a nagyok csinálják, hogy rájátszanak ezerrel. Úgy ténylegesen, amit úgy gondolok, azt úgy mondanám. Ez pedig itt a kedvenc chili szószom, egyébként a leteper. A múltkori videóban is, a rekálos közös videóban is benne volt ez a leteper, csak azóta kaptam egy új kupacot. Ez valami fantasztikus, szóval, hogy az epret én nagyon imádom. Ezt télen-nyáron mindig zabálom az epret. Ja, egyébként most nem fogok nachosszal p***kodni, hanem mindenképpen én kis kanállal belenyalogatok az összesbe, és akkor majd teszteljük. 6-ból 1-es erőségű ez az epre, szóval eddig ez a leggyengébb. Egyébként most bátor voltam. És úgy jobban belekalalasztam, mint legutóbbi videóban, ugye kicsit így bele raktuk a nachosznak a hegyét, de nem, most így belekanalazok. Igen, ez már az a verzió, hogy egyes erősségű, legalábbis így a Sáréti Chili Farm skálája szerint, de nagyon finom egyébként, szóval, hogy úgy már mindjárt ki fog jönni a könnyem tőle. Bitangul tud csípni ez is, de így nachoshoz, vagy bármi ez, amihez így illik, ez az epres ízvilág, ahhoz tökéletes. Időközben egyébként tájékozottam, és ezeket a chiliket legtöbb esetben nem is ilyen nasolni használják, hanem mondjuk ételekhez, ugye, mint fűszer úgy felhasználják. Jó, mondjuk nyilván nem mindegyiket, de ezt például simán beledobnám a csirkemellbe. Ez pedig itt egy barbecue-s... miért nem fókuszálsz rá, tesó? Szóval, ez egy barbecue-s chili. Ezekben egyébként mindben megtalálhatók így a világ legerősebb chiliei, szóval a skorpió chili, meg az egyéb hasonlók, csak hát ugye nyilván úgymond higítva, hogy ne legyen annyira erős. Egyébként ez a 6-osból 2-es erősséget kapott, szóval itt már lehet akkor kicsit úgy csípni fog. Ez kicsit olyan fura illat. Egyébként nagyon nagy barbecue imádó vagyok, szóval imádom a barbecue sauce, mindent, ami barbecue kaja, a barbecue-s grillezést, mindent. Minden nagyon szeretek. Érezhető az a jellegzetes barbecue sauce illat. Csak ugye egy ilyen fájdalmas csípősség az orromat úgy megerőszakolja. Jó. Oké. Ennél a szósznál nagy hiba volt belekanalazni. Oké. Ez csíp. És kijön a... minden. Van... még egy 1-es erősségünk, füst az üstben. Eddig még nem ittam vizet, tejet se fogok, semmit. Ezt még letoljuk. Aztán meg leejtettem a kupakat mindig. Egyébként Rekállal akartam megint megcsinálni ezt a videót, de ő már nem vállalt az előző után. Isten áldjon Rekál, hogy nem jöttél. Mondjuk ez ízre annyira nem... ez úgy nem adja át nekem. Kicsit olyan, mint a lekvár. Meg a... mintha a lekvárt belöntenéd a pörköltbe, és akkor úgy valamit kapsz, plusz egy kicsit meg van füstölve. Viszont a füst az érződik. Erről nem tudok többet mondani. Ez gyengébb, mint az epres. Vagy csak már nem érzem az erősségét. Ízre annyira nem az én stílusom. De finom. Nevezek, levelek mindent. Az utolsó kör a nyelv terpesz. Szóval, hogy nyelv terpesz, és 6-ból 4-es erősség, ami már egy kicsit árulkodik. Bár az előző videóban a 6-ból 6-osokat is próbáltunk, ott azért szenvedtünk. Nyelv terpesz. Ó, nem áll, nem. Ennek... öbb, ez meg kicsöpegett. Szóval, ennek annyi a csúnyája, hogy ez már ránézésre is úgy néz ki, mint mondjuk egy erős pista, szóval ez ilyen
jó az ujjam, tehát ez nagyon elegáns. Szóval hogy az ilyen sűrű és látszik benne a paprika, de mindegy, akkor most ezt így lecuppantam. Hiba volt. Gyerekek, elsávadtam. Ah, nagyon sír. Hát mondom, az előző videó... Hoppá, nem. Ráírok a tulajra, hogy a mesib. Levert a víz. Nagyon, ez nagyon. Eltelt 20 perc. A jelvem az szinte kisebesedett. Szóval, mintha kiütéses lenne. Nagyon fáj. A videó többi részét később veszem fel. És egy olyan dolog történt, aminek ebben a helyzetben nem igazán örülök. A Rekától kölcsön kaptam a mikrofonját, hogy próbáljam ki, hogy ez milyen az enyémhez. És nem vette fel a hangot. Szóval akkor most itt ez a tökmag. Ütök, ez a neve, szóval ütök benne van a nevében. Csillis tökmag, egyébként igen, szerintem érezhetően kicsit le vagyok sápadva, meg úgy, nem tudom, le vagyok fehéredve, meg izzadva, meg minden. Ezt már egyszer végigkóstoltam a fél órával ezelőtt. Na most kipróbálom. És ebben is az összetevők a pirított tökmag, olaj, szellemcsili ölemény és só. Az előbb, akkor igazából nem éreztem semmit, ugye mert annyira szétment a nyelvem. Ja igen, viszont most már emlékszek, mi volt ezzel a baj. A torkomat megerőszakolja. Finom nagyon. És ezen tényleg el tudnék nyomogni órákon át. És így, hogy a nyelven már úgy működik, így már egészen érzem, hogy csípja. Nem kellemetlenül csíp, de csíp. Plusz ízt, egy plusz feelinget ad ennek a tökmagnak. Egyébként nagyon imádom a tökmagot, szóval mindig van itthon néhány zacskóval. Filmezés közben mindig ilyen magokat nyomogok. Ez is nagyon bejön. És jó, látjátok, már sokadikat eszem. És nem szenvedek, szóval, hogy... A belül a számot nem csípi, egyedül a torkomat. De azt égeti. De legalább feltöltenik. Nagyon jó. Esküszöm. Nagyon szépen köszönöm, ha végignézhetek a videót, srácok. Ha számít nektek az, hogy szenvedtem ezért szó szerint, fizikai fájdalmat értem át, akkor nyomjatok egy lájkot rá. Ezzel is segítetek nekem több nézőt elérni, ami nekem nagyon jól esik. Másik pedig, hogy köszönöm szépen a Sáréti Chili Farmnak ismételten a csomagot. Remélem majd még lesz rá lehetőség, hogy ilyen videót készítsek. És mindenkinek kellemes és boldog karácsonyi ünnepeket kívánok. Szlotov, sziasztok! Thinking about the times when you were going to my house. Ay, had to let you go like that, I say it fucked me up. Ay, you live in my head without a doubt. Ay, always anxious, got your